Tehát a termékfeltöltés az a listings menüben történik, illetve ugye amikor a regisztrációnál már létrehozzuk a shopot, egy terméket fel kell tölteni, most ennek a részleteit fogom bemutatni. Amikor már belépünk, akkor jobb fent az Add a Listing gombra kattintva tudunk egy teljesen új terméket létrehozni, és ez már az újfajta megjelenés, de itt a kék sávba felül egyébként még lesz lehetőségünk visszaváltani a régi verzióra, ugyanis variánsokhoz képet hozzáadni, illetve nyelveket szerkeszteni még mindig a régi verziónál lehet. Tehát, amikor elkezdünk feltölteni egy terméket, a legalapvetőbb adatokat kell minden esetben megadnunk, ez pedig az, hogy egy fizikai termékről van szó, vagy pedig egy digitális termékről, amit ugye automatikusan le tud tölteni az illető. Ebben az esetben egy teljesen más formot fogunk kitölteni, vagyis hát annyiban fog különbözni, hogy ugye rögtön a terméket is be kell, hogy csatoljuk a PDF-et, vagy valamilyen formában, amit ugye majd meg fog kapni az illető. Vannak olyan sztórok, akik csak is digitális termékek értékesítésére szakosodnak, mások pedig csak fizikai termékeket értékesítenek, ők vannak még mindig talán többségben, úgyhogy ezt fogom most itt bemutatni. Meg kell adni, hogy ki készítette a terméket, te magad készítetted, ez általában akkor jelöljük be, hogyha handmade, vagy pedig saját magadnak gyártatsz mondjuk Kínába a saját márkád részére, akkor ezt jelölöd be. Hogyha ugye felvetti a regisztrációnál tagokat a shopba, tehát többen viszitek a bizniszt, és ez az ő terméke, mondjuk nem a te terméked, akkor itt meg lehet ezt adni. Amikor print on demand termékről van szó, tehát mást veszel igénybe a termék elkészítéséhez, akkor, és ez nem arra vonatkozik, amikor egy kínai gyártóval gyártatsz magadnak, ez arra vonatkozik, amikor ezt tényleg ilyen printify megoldásokat alkalmazol inkább, akkor ezt kell megadni. Vagyis hát igazából a kínai gyártásnál is meg lehet ezt adni, én ott azt adnám meg, hogy én készítettem, legyártattam saját márkával, saját csomagolással, beszállítottam Európába, itt van a saját készletemen is, ez az én termékem, de ez itt inkább a handmade-re kérdez igazából rá. Most azt fogom mondani, egy olyan terméket hozunk létre, amit egy partner számára, vagy partnerrel készítettünk el, és ezt fogom feltölteni. Ha azt mondod, hogy ezt te készítetted handmade, akkor igazából egyszerűbb lesz, tehát a partner részt nem kell kitölteni, ezért is mutatom ezt a megoldást. Megkérdezi, hogy mi ez a termék, ez egy befejezett termék, vagy ez egy eszköz, amivel tudsz létrehozni dolgokat, ez egy kész termék, tehát ezzel már nem kell semmit csinálnia annak, aki megveszi. A következő pont pedig az, hogy mikor készült. Ez azért fontos, hogyha régiségeket értékesítünk, itt tudjuk megadni az évtizedet vagy évszázadot, hogy mikor készült a termék. Hogyha olyan termékről van szó, amit egyszer legyártattunk, és még mindig abból élünk, akkor ugye itt azért meg lehet mondani, hogy mikor ez a termék. Hogyha csak most készültek, ugye akkor mindig az legutolsó időszakot adjuk meg, és van a made to order, tehát amikor például Printify-jal készítünk terméket, akkor a made to order-t fogjuk kiválasztani. Ez akkor is igaz, hogyha te magad készítesz terméket, és ezt kézzel készíted, és akkor készítesz el egy terméket, egy festményt, vagy egy játékot, amikor a rendelés beérkezett, akkor is ezt adjuk meg. Amikor ki van választva az, hogy egy másik céggel gyártatunk, akkor meg kell adni a produkciós partnerünket, és ezt már egy meglévő listából tudjuk kiválasztani, amit korábban felvettünk, vagy pedig teljesen újként vesszük fel, és itt azt mondjuk, hogy ő egy tesztpartner. Itt ezt meg is lehet bejelölni, hogy ugye, hogy mutassa a vevőknek is a nevet, és itt le lehet írni, hogy mit tudunk erről a partnerről, és hogy mit készít, mit tesz ő a mi termékünk elkészítése során. Itt le lehet írni azt, hogy megnyomja a termékeket, és mondjuk szállítja
termékeket a számomra. Mindenképp meg kell adni a helyszínt, például azt mondom, hogy Riga, Lettország, és megkérdezi ugye, hogy miért dolgozok én együtt ezzel a partnerrel, és itt el tudom mondani, hogy azért, mert nekem nincs meg a technikai képességem, nincsenek meg az eszközeim arra, hogy ezt teljes mértékben önállóan tegyem, vagy azt mondja, hogy kinőttem a saját produkciós helyemet, és segítségre van szükségem, ezért igénybe veszek más szolgáltatást, vagy pedig szükségem van arra, hogy keresletet generáljon ez a partner számomra a termékre, vagy pedig valami más, és akkor meg lehet adni, hogy mi az, itt az elsőt fogom kijelölni, és mi az én szerepem ebben. Ugye én csak dizájnolok mindent saját magamtól, vagy például én dizájnolok, de már kapok technikai segítséget is a dizájnolás során, vagy pedig, hogy a más shop membereimmel együtt készítjük a dizájnokat a termékekhez, vagy nekem csak egy ötletem van, és független, tehát freelancer designerekkel dolgozok együtt, grafikusokkal, ahhoz, hogy elkészüljön, amit én kitalálok, vagy pedig a produkciós partneremmel dolgozok együtt azon, hogy a dizájn is elkészüljön, vagy pedig nekem szerződésem van grafikusokkal, vagy van jogom arra, hogy másoknak a műveit felhasználjam. Tehát ezeket tudjuk kiválogatni. Én saját dizájnokat készítek, én magam készítem ezeket, úgyhogy én ezt adom meg. És akkor még meg kell adni azt, hogy mi a partnernek a szerepe a produkció során, és itt meg lehet adni az első pontban azt, hogy ők csak egy elemét készítik el a terméknek, minden mást én csinálok, vagy ők készítik el a végleges terméket, és aztán én módosítom azt, vagy customizálom. Tehát ez például, hogyha Kínában legyártatsz egy terméket, ugye, utána te pedig még itthon gravírozod. Vagy azt mondod, hogy ők készítenek egy végleges terméket, és én még hozzáadom a brandinget és a packaginget, és én küldöm ki. Ez például, amikor én megrendeltem már a poháralátéteket Kínából, de én magam, illetve a csapatom végezte a csomagolást és a kiszállítást. Vagy pedig azt mondod, hogy ők csinálnak mindent a számodra. Ez azt jelenti, hogy a szállítást is, ugye is a termék véglegesítést. Én itt ezt fogom kijelölni. Ezt elmentjük, létrejött így a partnerünk, ki van választva, hozzáadjuk az adatokhoz, és akkor innentől kezdve folytathatjuk a termékadatok megadását. Láthatjátok, hogy különböző tabok vannak, ezek igazából leszkrolloznak bennünket a megfelelő részhez, de menjünk szépen sorba mindig, és minden adatot töltsünk ki. Az első a cím, és itt most ugye alapvetően azon fogok végigmenni, hogy hogyan kell egy termék adatlapot létrehozni. Külön kis videók fognak szerepelni a kulcsszavakról, hogyan SEO-zzunk, mikor módosítsuk a leírást, és az egyéb ilyen hasznosabb tippekről. Ami az Etsy mini kurzusban lesz egy külön videó, vagy több is akár, ugye témától függően. Úgyhogy itt most tényleg csak a technikai segítséget próbálom megadni, hogy hogyan tudtok ügyesen végigmenni a termék feltöltésen, és hogy mire figyeljetek ezeknél oda. Tehát először adunk egy címet, ez most egy már egyébként feltöltött terméket fogok itt bemutatni, ez egy, és akkor most a kedvetekért magyarul is írom, nem is angolul, egy hímzett virágmintás baseball sapka lesz. És akkor a lényeg az, hogy először ugye azt az információt adjuk meg a cím elején, ami a legfontosabb módon meghatározza, amit a képen lát az illető. Itt az első 2 vagy maximum 3 szó, ami látszani fog a terméklista oldalakon. Viszont 140 karakterünk van, és ez miért fontos? Azért fontos, mert minden, ami a címbe kerül, az tagként működik, tehát címkeként funkcionál, magyarán a kereső motorokban sokkal jobban meg fognak jelenni. Viszont, hogyha nagyon sok-sok mindent írunk le, akkor a súlyozása az egyes szavaknak ugye nem lesz olyan mértékű. Ezért itt érdemes esetleg fő szinonimákat használni, és akkor amit én még itt
kiemelnék, ugye, hogy ez egy organikus pamut, tehát a fő jellemzőket, öko divat, és egyébként pedig tavaszi-nyári nem tudom, kollekció, dizájn. A dizájnt nem is írom, tavaszi-nyári sapka. Ugye? És akkor már a sapka kétszer szerepel, tehát ismétlünk is, ami egyébként nem a legjobb, de körülbelül valami ilyesmit lehet írni. Én még amit pluszba esetleg oda szoktam írni, az az, hogy szülinapi ajándék, vagy hasonló kifejezéseket, tehát hogy ajándéklányoknak, ajándék ötlet lányoknak is akkor már is több lesz. Bár ezeket sokszor már ugye lehet a címkékhez is írni. Fel kell töltsünk fotókat, illetve egy videót van lehetőségünk feltölteni. Feltöltöttem 10 képet, vagyis még csak 9-et a termékről. Egy videót lehet feltölteni, ami 15 másodperces lehet, és ez fekvő lesz, hogyha van is rajta zene vagy szöveg, azt le fogja venni az Etsy. Egyetlen egyszer volt, hogy nem tudtam feltölteni egy videót, és a supportra is vártam kb. 2 hónapot, mire kiderült, hogy túl hosszú volt a videó neve, és ez okozta a problémát, úgyhogy próbáljuk meg a videó file nevét azt röviden tartani. Ide még feltöltök egy képet. Most ide direkt egy szürkét töltöttem fel, egyébként ebből a sapkából van 5 szín variáns. Ilyenkor, hogyha van sok képed egy-egy termékről, akkor eldöntheted, hogy például ez lehet fekete, ez legyen kék, és akkor a variánsokat, mivel csak 10 képet tudsz feltölteni, feltöltheted úgy, hogy 2-3 különböző típus, az különböző színekkel van jelölve. Úgyhogy ezt most meg is teszem. Színünk, ez a Navy Blue, ebből egyet töltöttem csak fel. Itt vannak a főképek a három fajtából. Talán még ez felesleges, és akkor még a Navy-ből is, mint a Navy-ből is ugye az első képet így akkor fel tudom tölteni. Van lehetőségünk erre a kis ikonra menve az első képet szerkeszteni. Na most ezt olyan szinten tudjuk, igen, nem elég nagy itt a kép ahhoz, hogy ezt adjusteljük, úgyhogy válasszuk, hát ha ennél sikerül, bár ezek ugyanolyan méretűek. Igen, ennél engedi. Tehát az első képet van lehetőségünk, egyrészt minden képet van lehetőségünk, bármelyikre megyünk croppolni, ami azt jelenti, hogy egy ilyen, tehát például ez nem lenne ilyen közeli ez a kép, akkor még közelebb így csinálhatunk róla, kiemeljük, hogy csak ez legyen, ráklikkelünk, hogy done, akkor az egész kép így fog kinézni. Tehát így tudunk közeli képeket készíteni, hogyha nincsen csak egyetlen egy fotónk, tehát abból is lehet 4-5 képet készíteni. Jó? A másik fontos dolog, hogy az első képet azt lehet a thumbnailt módosítani. A thumbnail az a listanézetben jelenik meg, amikor kereséstálálati oldalon vagyunk, vagy kategória oldalon vagyunk, ugye a felhasználók, amikor keresnek, akkor jelenik meg, és ezt fogja látni az illető. Ugye lesz mellette sok-sok másik, tehát ha beírjuk, hogy beírjuk ide, hogy deadcap, akkor látjuk ezeket a baseball sapkákat, meg beírhatjuk ezt is, hogy baseball cap, és így jelennek meg ezek a termékek. Most nekünk van lehetőségünk arra, hogy ennél a képnél ne vágja ugye le a felső fejrészt, és ezért azt mondom, hogy egyrészt lejjebb húzom, másrészt bele tudok ugye zoomolni, így, és így már használat közbeni képet tudok az első képen mutatni, ami mondjuk ki fog lógni azok közül,
sokkal figyelemfelkeltőbb lehet, mint ez, ahol csak a képek vannak. Látjátok, ő is már egy ilyet használ, hogy néz ki, amikor felveszed. Mert az sokkal szebb, mint mikor így össze van gyűrve a sapkának a teteje, vagy ilyen otthoni polcon le van fotózva. Ez is egy sokkal jobb megoldás, és látjátok, hogyha felé viszed a egeret, akkor, hogyha van videód, akkor automatikusan a videót jeleníti meg. Úgyhogy ez pedig ugye megint egy másik, hogy ő megmutatja, hogy többféle variáció is van, és akkor láthatod használat közben. Érdemes mindig megnézni, hogy az adott terméket mások hogyan mutatják be, és hogy tudsz kikerülni, vagy hogy tudsz előrébb kerülni. Látod, senki nem mutatja ugye az arcát, aki saját magát fotózza, de hogyha te tudsz olyan képet használni, amin fel lehet vállalni, akkor sokkal szembetűnőbb lesz a kép a listanézetben. És hogyha majd erre ráviszi az egeret, lesz egy videó, ami közelebbről bemutatja a terméket, magát a hímzést. Ez a videó egyébként még nincs meg, úgyhogy még ezt nem tudjuk feltölteni. Jó, itt ugyanúgy fogod látni a képet, de most már a thumbnail az be van állítva, hogy hogy fog megjelenni. Következő fontos dolog, ami viszont elég időigényes is, az pedig a termékkép leírás. Erre azért van szükség, mert keresőoptimalizálás szempontjából a motorok ezt használják a kereséstalálatokhoz, ugyanúgy, ahogy a címet, a leírást és a tegeket, a címkéket. Tehát alapvetően az lenne az ideális, hogyha az összes terméket, összes képéhez szépen megadnád a leírásokat. Ennél megadnád, hogy organic cotton baseball cap szürke, azt hiszem, vagy mi is volt ennek az a szénszín, nem is tudom, hogy most jól írtam-e, a szín neve, és Grey vagy Grey, és mondjuk van egy ilyen alapleírásod, és ezt megadod mindegyikhez, ide írjuk, hogy tulip flower, red, white, pink. Ide azt mondjuk, hogy ez nem szürke, ugye, hanem ez a oyster cream color embroidered Batman logo, és itt már azt mondhatjuk, hogy ez ugyanez a szín, és itt viszont megint leírhatjuk, hogy ez egy flower, tulip, ez tulipán virág, ugye magyarul is írhatnám, bocs, hogy mégis átváltottam angolra. És lehet itt most már például nem a pirosat írni, hanem azt mondod, hogy burgundi, vagy red, wine red, szinonimákat használni. A főképhez le lehet írni ugyanezt, ide teszem, hogy Spring Summer Baseball Cap. És mi lehet? Még beige színű. És lehet írni, ugye amerikai meg brit angol különbség is lehet. Aztán például a feketéhez meg be tudjuk írni esetleg azt, hogy claret red, van benne egy kis narancs. Be tudjuk írni azt, hogy mondjuk ez egy trendy dead cap
hat, és akkor már is használtunk megint új kifejezéseket a jungle-höz, ami pedig a jungle szín, de igazából egy ilyen keki árnyalat. Columbia flower tulip, csak simán legyen red hat, red, és akkor írhatjuk azt, hogy egy hat natural nature lover igazából. Például nekik ez egy tökéletes ajándékötlet. És akkor van még a nevi színünk, a kék, ami azt mondjuk, hogy navy blue, color embroidered flower tulip red, hát és itt mondjuk megemlíthetem, hogy ez egy 3D embroidery hímzés, 3D hímzés, és akkor ezt fogja figyelembe venni, hogyha valaki mondjuk csak 3D hímzésre keres rá. Azt mondjuk, hogy apply, és akkor a képekkel, videókkal készen vagyunk, és mehetünk. Itt látjuk a thumbnailt, hogy hogy fog kinézni, és akkor a következő videóban folytatjuk a leírással.